Koncz Tamás évekkel ezelőtt Bajor Lászlótól vette át a nemes szervezői feladatkört. Minden évben teljes erőbedobással ülne ki a rendezői munkának, két barát segítségével. A kezdetben kis létszámú társaság megmérettetése mára már fesztivállá nőtte ki magát. 37 évvel ezelőtt úgy indult, hogy 6 barát állandóan összevitatkozott, hogy kifőzi a legjobb halászlevet Tolnán, és úgy gondolták, hogy lejönnek ide a Dunapartra, megmérettetik magukat, hogy mégis kié a legjobb lé. És akkor ez a 6 fős társaságból duzzadtunk fel egy ilyen majdnem 4 napos rendezvényé. Igen, voltak helyszíni változások is, korábban egy jó pár száz méterrel lejjebbről kezdtük, de hát sajnos itt a vízműnek a terjeszkedése révén feljebb szorultunk egy kicsit ide, de annyira nem is bánjuk, mert ahogy kinőtte magát a rendezvény, így nagyobb területre is volt szükségünk, úgyhogy így összejött a kellemes a hasznossal. Igazából a szolgáltatások, mondhatjuk majd, hogy nem, hogy gasztronómiai rendezvény vagyunk. Ugye az egynaposból lett ez a 4 napos, csütörtökön települ le a társaságnak a nagy része, akkor általában sülteket készítenek, grilleznek, tárcsázunk, a pénteki napon bográcsos ételek vannak, és akkor a szombat a főszerep a halászlé, akkor halat főz mindenki. Az elmúlt években nagyjából ez az átlag 30 bogrács, amivel megjelennek itt a fiatalok, körülbelül annyi szokott lenni a nevezési arány, hogy most az idei ez a kis eső visszább veszi a létszámot, ki fog terülni egy pár óra múlva. Az eső ellenére Wiesberger Tamásék jókedvűen főzték meg a kedvelt halételt. Az elkészítési módszerekbe is beavatott minket. Halászlét főzünk ma, csibiből meg halból, vegyesen. Birkafej is lesz benne egy kevés. Hát mi így szoktuk, tehát felapítjuk a hagymát, megpucoljuk a hozzávalókat. Ki van már véve a hal egyébként, csak kérdezem. Igen, a hal meg van fogva, föl van dolgozva. Mi a hagymát először feltesszük egy kicsit, megdínszteljük, mi így mondjuk felénk. És alaplevet készítünk. Mi a halnak a fejéből is a hívan alaplevet készítünk, azt jól megrottyantjuk egyszer, kétszer, megvan az alaplé, akkor jöhet bele a hal, gondolom. Felöntjük vízzel, só, bors, paprika, ízesítjük egyébként. És ennyi. Ugye nagyjából ennyi a titka a jó halászlének, szerintem. Én paradicsommal szoktam készíteni, nem mindenki egyébként. De én azt mondom, hogy egy-két paradicsom azért kell vele ahhoz, hogy jó legyen. De ez ízlések is pofonok, ugye, meg attól függ, hogy Szegeden teljesen másképp csinálják a halászlevet. Én ahhoz nem is értek egyébként a szegedi halászléhez. Mi szekszárdi halászlevet főzünk, ez ilyen. Én tésztával szeretem, van, aki kenyére lesz, de a 8 tojásos bajai halászlétészta a legjobb egyébként. Én azt ajánlom mindenkinek. Röviden tömören. A csapadékos szombati nap szerencsére nem szegte kedvüket a versenyzőknek. Remek halételek készültek, és jó hangulatban telt a főzés és étkezés egyaránt.